Szeretettel köszöntöm az Ajka Televízió nézőit, és szervusz Feri. Szervusz. Bocsánat a közvetlen hangért, de épp az előbb beszéltünk róla, hogy mi már legalább 35 éve ismerjük egymást, illetve én ismerlek téged, az, hogy igen, te igen. ismersz igen. engem, az egy más kérdés. Sonyéba. Még pejedző álló napon is volt, amikor összefutottunk ott a portán, naplónál, én úgy emlékszem legalábbis, és akkor azt tűnt föl nekem, hogy igazából nem is ismerjük egymást, de mégis milyen könnyű veled kapcsolatot teremteni. Te mindenkivel ilyen közvetlen vagy? Ez nem volt a károdra esetleg az életed során? Nem, hogy... nem. Inkább az volt, és általában nagyon sok embernek, aki úgy gondolja, hogy a másik is ugyanolyan viszonzással van iránta, mint ahogy ő, akkor az ember általában beleszalad sok minden rosszba. Vagy éppenséggel jóba, az ez ami nagyon kevés. Ez a feltételezett jó indulat, ami aztán visszafelé sülhet. Igen, igen. Az, hogy valaki hogyan nyílik meg, ez nagyon veszélyes ma már. Régen is voltak ilyen dolgok, hogy nem szabad azért nagyon... Tehát kiadni jó, magadat. Ember, így van. Az ember közvetlen, de meg kell tartani azt a fajta távolságot, amíg az ember a másikat nagyon picit nem ismeri meg. És neked ez mennyire sikerül, mert mondom, téged közvetlen embernek ismerlek, tehát beleszaladhatsz ilyen veszélyes szituációkba. Előfordult? Hát, hogy legyek nagyon őszinte, és most majd, igen. hogy nem lemerem kopogni, igen. Általában az vagyok is, ez nagyon igen. veszélyes játék. Hogy én mindig az voltam, tehát én feltételezem, és hogyha én saját magam beleszaladok valami rosszba, az én hibám. Nem a másiké. És az, hogy nekem itt, amióta én itt élek Ajkán, ezt merem bátran állítani, nekem haragosom, vagy olyan ember, aki engem megbántott olyan szinten, ami már tényleg bántásként is annyit jelentene, hogy többet nem beszélek veled, ilyen nincs, nem is volt. Most akkor úgy ugorjunk egy kicsit vissza az ismerettségünk elejére, vagy inkább a pályád elejére, mert amikor megismerkedtünk, te már befutott grafikus művész. Aj, mielőtt még, tehát mielőtt 85 még körül. Ilyet mondanál, tehát én azt mondom, hogy van egyfajta alázata a képzőművészet és egyéb más dolog iránt részemről. Én szeretek minden ilyen fajta művészetek között, amit nagyjából megértek, lavírozni. Tehát én arra gondolok, hogy nem vagyok én ismert grafikus. Én szeretem a grafikát, szeretem a filmet, szeretem a könyveket, szeretem az embereket. Nem sorolom tovább, hogy mit szeretek. Például szeretem a dödöllét, meg a... itt igen. Na, tehát, de a grafikával, meg egyébben így inkább azt mondanám, hogy ezeket a művészeti ágokat szeretem, mert nálamnál, na mindenkinél van jobb. Csak én ízlelgetem ezt a dolgot, és nagyon finom. Akkor úgy közelítem meg a kérdést, hogy... Mikor fedezted föl magadban ezt a tehetséget, vagy mások fedezték föl benne, vagy hogy történt, hogy rájött, hogy neked nem is olyan nehéz pálya? Vagy nehéz, csak művelhető. A dac. A dac hegyeket mozgat. Nálad ez hogy történt? Az, hogy meg kellett mutatnom azt, hogy ha amit én el akarok élni, vagy bármi olyan kívánságom lenne, amit nagyon, de nagyon szeretnék, azért tenni kell. Tehát sok mindenért meg kell küzdeni szinte, ha azt akarom, hogy azt elérjem. Na most ez onnét indult, hogy én a hetedikes voltam az iskolában, Szombathely Zrínyi általános iskolába jártam. Szombathely? Szombathelyen, igen. Egyébként hol laktál? Szombathelyen. Tehát te Szombathely születésű is vagy? Nem. A Szombathely melletti falucskában, Rába hídvégén születtem. Rába hídvég. Igen, és akkor onnét keveredtem, vitt el anyám, mit tudom, hogy Szombathelyre. Tehát a lényeg az, hogy amikor én ott jártam a suliba, az történt, hogy rajzszakkör volt, voltak tanulószobák, ahol tanult az ember, de
az volt ugye, hogy iskola után benn maradtunk páran, akik tanulószobára jártak, és ott lehetett egy kicsit tanulni. Volt egy barátság nevezetű kis kör, négyen voltunk egy asztalnál, és úgy tanultuk meg a leckét. Aki jól tanult, jó tanuló volt, az segített abban, hogy az ember vagy a gyerek ugye megtanulja a leckét, és megírja a dolgozatát, vagy a feladatát, vagy egyebeket. Ezt tettük akkor is. Volt egyszer egy felhívás, hogy lehet menni rajzszakkörre. És te akkor már így rajzolgattál? Nem. Szemüveget csak szerettem a történetkönyvben a Mátyás királynak? Nem fintáltam össze, mert szinte nem is volt. Tehát a lényeg az, hogy rajzszakörre, és akkor mondtam a havernak, aki mellettem ült, hogy figyeld, én is szeretnék el, mert azt mondja, beszélj a... Soha nem felejtem el a nevét, Gráf Ernőnek hívták. Gráf. És akkor mondom, hogy én is szeretnék menni, hogyha lehetne, akkor azt mondta, hogy fiam, te ne gyere, te belőled a büdös életben nem lesz jó rajzos. Ismert ő téged ilyen oldalról, vagy csak úgy ránézésre mondta? Nem tudom, valószínű, mondta hogy is kész. A rajzaimat látta, ami... Mert rajzóra hát azért volt, ugye megjelent? Hát volt rajzóra, de nekem se papírom, se ceruzám, semmi az égvilágon, tehát én nagyon-nagyon olyan szinten voltam, abban az időben, mint mostani gyerekek, akik olyan helyen élnek, meg vannak, azt most visszamenőleg visszamentünk oda abba az időben. De na, mindegy, felejtsük el ezt a dolgot. Tehát, és akkor meghökkentem, és akkor magamba, hogy na majd én azért is. Itt jött a dac része a dolognak. Is, itt volt a dac. Ugye, és akkor elkezdtem firkálgatni, rajzolgatni, kimentem Szombathelyen Perén partra, rajzolgattam, és általában mindig az aljnövényzet érdekelt. Tehát az, hogy nem a fák meg a bokrok, nem a, hanem alul és az, ami virágok. A kezdet. Uh-huh. És ugye azokat kezdtem el. És amikor bevonultam katonának 1966-ban, de akkor már nős voltam, akkor eszembe jutott a Gráf tanárnő. És ez volt a Gráf elmélet. Bocs, ez rossz vicc volt. Nem baj. De elméletnek is jó. És akkor, amikor rájöttem Szabira, vagy kimenő, vagy akármi volt, én ugye otthon voltam, mert Szombathelyre vittek el katonának. Helybe. A helybe, és oda vittek el innét focizni, mert ott is fociztam, oda leigazoltak Szombathelyre. Ez két év volt, vagy három? Mennyi volt akkor? Ez 27 hónap volt. Hát ez több, mint két év. Több, mint két év. Na, a lényeg az, hogy de nem töltöttem ki a 27 évet, ugyanúgy, mint sok minden. Jó maga viselettel szabadon. Igen, jó viselettel, segbe rúgtak, mert sokat tudtam. Na, a lényeg az, hogy összeszedtem a rajzaimat, meg egyéb, akkor már jártam ide ki az erőműbe, a Kovács Béla bácsihoz, meg az emerenciához, és elvittem a rajzaimat, és megkerestem. Bekopogtam is. De hogy kerültél Ajkára? A Szombathelyen voltál katona, és ott is laktál. Hát én 1961-ben a 8. osztály befejezésekor egy ilyen, jöttek emberek, és kerestek vajáriskolásokat, bejöttek az iskolákba. Na, fontos momentum kimaradt. Hát fontosnak fontos, ugye az embernek hát az életében. Hát a igen, az életében. Viszont a bányát azóta is, hogy úgy mondjam, megénekeltett több grafikádon, de ezt most hagyjuk. Maradjunk annál, hogy itt a ajkai művészekkel kapcsolatba kerültél. Igen, és mondom, ő neki elvittem a rajzaimat, és akkor meghatódott, és akkor ő neki mondtam, hogy ezeket a rajzokat azért hoztam el, megkerestem magát, mert azt mondta, hogy belőlem sose lesz jó rajzos, és soha nem felejtettem el, és elhoztam a rajzait. És könyvbe lábadt a szeme, és nézte azt, hogy drága fiam, azt mondja, most előszedem a rajzaimat, meg amit csináltam, és megmutatottam neked, és ez nagy tisztelet volt, tehát tisztelgés volt. Ki volt ő? Ő volt a rajztanárnőm, a Gráf Ernőné. Ő volt a Gráf Ernőné még. Aha. Na, tehát innét, aki azt mondta, hogy meg se próbált. Igen, és innét indultak el a dolgok, és amikor 61-ben ide keveredtem, akkor mindjárt az volt az első, a vajáriskolából jöttem ki az erőműben rajzszakkörre. Uh-huh. Az volt az első, utána irány a könyvtár. Ez a kettő. Művészettörténet? Nem.
Olvasás. Ja, bocsánat. A művészet történet az annyira, hát ez maradt ki, gyakorlatilag az alapok. Majdnem mindenből az alapok hiányoztak, meg hiányoznak olyan embereknek, akik szeretnek valamit, és csak olyan szintet érnek el, ami, tehát majdhogy nem azt lehet mondani, hogy a tehetséget, meg egyebeket odáig felviszi, de az alapok hiányába nem tud feljebb lépni. Hát én ilyen voltam a grafikával, ilyen vagyok a rajzzal. Ezért mondom, hogy a szeretet az megmaradt. Hát ez igaz, akkor van, amikor a tudás, illetve igen, a tudás elnyomja a tehetséget. Szóval előfordult, hogy valaki annyit tanul, hogy már eltűnik benne az a... Vagy bizonytalan lesz, vagy más elfedi a dolgot, de nem tud igazán kibontakozni, és az igazán a nyers, a faragatlan, most nevet magadra, művészek egészen más pályát járnak be, és lehet ugyanolyan frenetikus hatásuk, mint bárki másnak, aki fél életét múzeumokban töltötte. Hát igen. Lásd a melléket, ábrát. Most a háttérben is egy ilyen, ez grafika, vagy festmény inkább? Grafika. Grafika? Nagyon szép piros. De színes. Színes. Vasmaratás, és a másik, ami benne van, az az alak, ami gyakorlatilag egy háborúba, vagy éppenséggel tehát egy ilyen összecsapás, vagy bármi révén az embernek tönkre megy az arca, a lelke, a egyénisége gyakorlatilag úgy megroncsolódik valami által, az mind ilyen. Uh-huh. Tehát ha ennek az egyik problémája nagyon sok minden grafikában, meg a festészetben is, hogy nem lehet belelátni. Aki igazándiból nem térképezi föl agyilag és lelkileg nem veszi észre, ami benne van, az nem is fogja tudni megérteni. Tehát azért igen, lehet... Nehéz szavakra fordítani egy ilyen grafikát, igen, hogyha valaki csak odaáll, és nincs semmi előzménye. Igen, adon, azt látja, hogy valami össze van firkálva, össze van kaszabolva. Viszont a kapján kapaszkodott, hogy háború, arc, roncsolódás, lélekvesztés. Igen, csak ennyit lát benne, hogy van egy vörös alap, és ott van egy ilyen szerencsétlen összeroncsolt ember, ebből nem tud kivenni olyan különösebbet. Csak akkor, amikor elkezd valaki beszélni, és ennek nagyon sok mindennek az a legnagyobb problémája, hogy vannak dolgok, amiről nem beszélünk. De beszélhetnénk, vagy kellene, hogy beszéljünk, ugye? Kellene, hogy főleg ilyenkor mondjuk, amikor egy kiállítás, és meghatározza aki megnyitja a kiállítást, hogy az az egyén mit gondolt arról, amit festett. Pedig lehet, hogy halvány dunsztán nincs arról, amit ő kigondolt, csak igen, ő úgy lát be. Van egy híres mondás, ugye Arany Jánostól származik, hogy elemezték, már nem tudom melyik költeményt, és azt mondták, hogy a költő itt arra gondolt, hogy, és akkor ezt Arany meghalt, azt mondta, hogy gondolta a fene. De hát épp ez a művészetnek az előnye, hogy úgy mondjam, a sokrétűség, tehát az, hogy az ember fantáziát beindítja, de nem biztos, hogy arra gondol, mire a művész, sőt, talán az esetek többségében nem is, viszont gondol valamire. Ha nem gondol semmire, akkor gondolom az alkotás is annyit ér. Ja, de térjünk vissza a 61 körüli évekre, amikor megismerkedtél, tehát elkezdtél járni itt a grafikai szakkörbe, vagy stúdióba, de közben mint bányász dolgoztál? Nem voltam bányász. Na csak kijártad a vályáriskolát? Nem jártam ki. Ki se jártad a vályáriskolát? Mondtam, én mindent általában félbe hagyok. Vannak dolgok, amit nem jó félbe hagyni, de a legfontosabb az, hogy a vályáriskola, látom a Huncut arcodon, én kezdtem ez ugyan, mint a kocsmába verekedés. Na. Visszaütött, igen. Igen. A lényeg az, hogy hát mivel, hogy én teljesen egyedül jöttem ide Ajkára, és nekem mindenért meg kellett külön-külön küzdeni. Tehát akkor miből éltél, ha nem bányász voltál? Na itt a nagy kérdés, ugye, hogy miből éltem. Vagy erről ne beszéljünk. De, beszéljünk róla, mert az, hogy amit mondtam, hogy mindenért meg kell küzdeni. Te is megküzdöttél. És az volt ugye, hogy a vályáriskolában elkezdtem az első évet, és mikor szünet volt, akkor járja az ember a haverral a várost, és nézelődik, és eljutottam a téglagyárig.
és láttam, ott láttuk, hogy dolgoznak, melóznak emberek, meg mit tudom én, és délutánonként meg volt egy ilyen szálló rész, két-három ilyen emberke lakott benne, meg odén, meg stb., és akkor volt ott egy pingpongasztal, meg volt egy nagyon jó barátom, aki sajnos eltávozott, nagyon sokan ismerik, ugye, és harmonikázott. Az édesapjától kapott egy harmonikát, és harmonikázott, és látom, hogy baromi jól érezték magukat, nekiálltunk pingpongozni, meg mit tudom én. A lényeget akarom mondani, hogy ez minden szünetkor, ugye megtudtam azt, hogy lehet oda menni melózni. És akkor a 3 hónapot én a téglagyárba töltöttem, és már akkor az első után kiváltottam én a munkakönyvet. Ez volt neked a nyári szünet? Ez volt nekem a nyári szünet, a meló. És a munka az adta meg nekem azt az összeget, hogy tudtam magamnak vásárolni ruhát, fel tudtam öltözni, tisztán tudtam magam tartani már úgy, ahogy ott lehetett lakni. Minden adott volt, fürdő, egyéb nyalánkság, és ugye úgy rájöttem, jobb ez, mint a vájáriskola meg a bánya. Na most a második évben, amikor elkezdtük, a második évet elkezdtem, akkor gondoltam arra, hogy hát nekem a biztonságom az nagyon fontos. És nagyon szépen megbuktam direkt másodikba. És újra jártam ugye a másodikat. De akkor már a 3 hónapra mentem kidolgozni a téglagyárba. Uh-huh. Kidolgoztam a téglagyárba a 3 hónapot, kijártam a másodikat, jött a harmadik osztály. És ugye a harmadikban már akkor tudtam, hogy én nem fogom elvégezni. Ez 3 éves iskola volt egyébként? 3 éves suli, és ugye volt egy kis balesetem, ugye kéztörés, meg egyéb, mert azért voltak ott is egy kis kemény munkák, egy kemény kis összecsapások a haverok között, meg ezzel, meg kézilabdáztam, én voltam kapus, szóval meg... Viharos életet éltél. Igen, viharos életet, mint általában a tinédzserek, vagy a igen. Fiatalok. És akkor én abba hagytam a sulit, mert azt mondta nekem az egyik tanárnő, hogy addig, ugye, amíg le nem megyek a 3 hónap alatt, ami kiesett ugye a melóból, tehát nem volt meg a megfelelő óraszámom, ha azt le kell töltenem, és utána megkapom a bizonyítványt, azt mondta, ki van csukva, nekem már munkahelyem van. Na így történt, hogy a bánya az kimaradt, jött a munka, meló, és akkor sokáig ott dolgoztam a téglagyárban. Még be nem rántottak katonának akkor? Nem, akkor még nem. Akkor még nagyon fiatal voltam. Ja. Akkor még nem vittek el katonának, akkor egy kicsikét, ugye kijártam a Pálmába, az Arany Józsi bácsi zongorázott ott, meghallottam a zongorát. Tetszett? És ahol elájultam. Tehát a zongorának a hangja, a szabadon, az gyönyörűség volt. Volt ott egy rozzant, ez a dobszerkó, mondtam neki, hogy... Ja, te dobolsz is, persze. Hogy ott kezdődött a barátságod, ott kezdődött minden a barátság, és akkor úgy indult be ez a zenei vonal is aztán. Uh-huh. Így folytatódott. És a művészet parkópályán volt akkor? Vagy jártál továbbra is ebben a rajzot? Nem, én jártam tovább, minden. Hát, ahogyan lehetett, ahogy mentem, én mindig jártam az erőműbe, és ugye a Béla bácsival nekiálltunk úgy festegetni, hogy én kijártam ővel, elmentem festeni Városlődre, láttam azt, hogy rajzolja, gyönyörűen rajzolt. Tehát nagyon tökéletesen. Ez ilyen tájképfestés volt? Igen, aha. Igen. Hát aztán voltak portré rajzolások, és hát csendéletek, mint általában, hogy a látásjavító dolgok ezek mind, hogy mit, hogyan lát az ember, hogyan tudja a távolságokat, a drapéria rajzolások, meg egyéb. Tehát az nagyon hasznos dolog. Akkor mégis megismerkedti az alapokkal. Hát az még messze volt. Az alapok ott kezdődtek volna el. Ez már nem alapok. Ez már középhaladó. Igen, csak az emberábrázolással a krokiknak a rajzolása, tehát egy embert hogyan lehet pillanatok alatt lerajzolni, és ez úgy is volt, hogy
Tehát aktrajzolások kellettek volna az, hogy az alakrajzolást rendesen meg tudja csinálni az ember, és nagyon sokat kellett volna portrét rajzolni. Tehát ezek a fejrajzolás, a portrékkal nincsen különösebb problémám, de az alakokkal, meg egyebekkel, meg hát sok minden van, ami hiány. Érzek, anatómia ismertek, ugye, hát a, Barcsai Jenő, ezek kimaradtak. Például a könyvek vannak csak meg. Könyvek meg vannak. Tehát lexikálisan ott van. Tehát úgy meg, ugye, mint csak általán. Így a kezedben nem ment át a dolog. Hát a kézben. Az nagyon sokat kell nekem, hogy a exlibiszeket rajzolok, vagy valamit csinálok, nagyon sokat kell radírozni. Mert látom azt, hogy nem tetszik. Tehát a lötyögést, meg a, ami nem egyensúlyban, nincs egyensúlyban, azt látom, azt érzem. Tehát olyan érzék van tehát benne, a kompozíciós hogy... Tehát teljesen, látás az teljes, van. Teljesen mm-hmm. megvan. Azt annak örülök. Hová vagy merre irányult az utad itt Ajkán vagy Ajkáról esetleg? Mert azért el is költöztél innen egy idő után. Hát ez a munkahely egyrészt, és egyrészt a mint általában az embernek nagyon sok döntés van olyan, ami nem jó. Tehát nem helyes döntés. Utólag látszik. És utólag sok mindent észre lehet venni, sok minden volt. 66, ugye jött a katonáság előtt, én megnősültem, és ugye a 67-ben jött a Attila fiam születése, rá 6 évre a lányom. Csehszlovákiában jártál közben? Nem. A Krím-szigeteken jártam. 68. augusztusában volt egy kis csetepaté, hát, emlékszel rá. De akkor téged ez nem érintett, mint nem katonát? Nem érintett engem, ezek a orosz szelek, azok nem nagyon érintettek meg. Sok minden mással voltam én elfoglalva, jobbára az embernek a saját életével. Nő, de hát mint katona nem mindig ura a saját döntéseinek. Nem mindig, de katonaságnál mondom, én egy évet, több mint egy év és valahány hónapot töltöttem el, mert... Ja, igen, hogy előbb leszereltél. Leszereltem előbb. Sok volt a gyerek. Nem, egy volt akkor. Ja, akkor csak később Attila jött. Volt, csak volt ott egy disznópásztor barátom, lett egy disznópásztor. Aki, mint a mesében, igen. Mint a mesében. És most már olyan hosszú idő telt el, hogy mondhatnám a nevét neki, de mégse. Az ő édesapja a Honvédelmi Minisztériumban ott volt. De nem mint miniszter. Nem. Nagyon befolyásos ember volt, és akkor beszélgettünk mi, és akkor mondja, nem akarsz leszerelni. Amikor mondom, beszélgettünk a családra, mert innen. Hát mondom, tudod, általában innét a karhatalomtól nagyon sokan le akarnak szerelni. De azt mondja, én most téged kérdeztelek, le akarsz szerelni? Hát mondom, tehát te karhatalmista voltál? Igen. Ilyen tömegoszlató, meg egyebek? Igen, pontosan. Ja, és mi volt a válasz? Mindenfélét tanultuk ott, hogy mit kell csinálni, igen. Nem 56-ban volt. De közben fociztam, tehát a kiskirály, aki itt focizott az Aluba, ő vele voltam egy csapatban, az NBA-ban csapatban, hát időnként. Na, a lényeg az, hogy... Azt mondtad, hogy igen, szeretnék. Igen, és akkor mondja, meséljél valamit a családról, erről, arról, azt elmesélgettünk, beszélgettünk, és azt mondja, én írok egy levelet. De nem én írtam, te írtad. Vagyis nem te írtad, hanem hazuról küldték, majd ezt mikor hazamész, beszéljétek meg. Tehát a lényeg az, hogy a család küldött fel egy levelet, meg stb. Stb. A lényege az volt, hogy a családi körülményeim olyanok, ugye, otthon, és hogy az én apósom tintázik, és veszélyes a gyerek születésére, meg stb. Stb. Szóval úgy, minden jót elmondott. Nagyon, nagyon, nagyon kavarkás egy esze volt, ugye, és akkor kijöttek Budapestről oda látogatóba az anyósékhoz, és akkor... Környezettanulmányt végeztem. Úgy, és nem tellett bele, egy hét leszereltem. Puff neki. És mire használtad az így hirtelen megnövekedett szabadidőt? Hát akkor a meló volt, a szénosztályzóra tudtam elhelyezkedni, dolgozni, onnit is mentem katonának a szénosztályzóról. Hát egy nagyon kemény meló volt, hogy mondanom se kell. A sok nő is dolgozott, nem? Ki? Sok hölgy is dolgozott a szénosztályzóról. Igen, de ott a válogatók voltak. Nem volt mindegy, hogy milyen munkakörben. A 13, vagy nem tudom hány... Na,
nem mondom, most már elfelejtettem a számot, ami a, tehát ahol kell a csilléket tolni. Tehát baromi nagy volt, nehéz volt. És azért egy fiatal srácként az nagyon nehéz volt nekem, és amikor én oda kereveredtem, egy olyan csapatba kerültem, akik a legmesszebb menőkig segítettek. Úgyhogy bányász mentalitás ez. Hát életveszélyes munka volt az, ott nem volt mese, ott egymásra voltunk utalva, figyelve, hogy hogyan kell a váltókat lehúzni, hogyan nyomja, hogy kell megállítani, hogy veszély ne legyen, mikor leesik a csille, elhúzza az egyik. Akkor mégis voltál bányász, hanem is a föld alatt, de hát azért a bányánál dolgoztál. Hát ez hát mondjuk a bányánál is, a vájáriskolásként a fronton, meg elővájásban, meg itt ott azért voltam, csináltunk azért kemény munkát, meg robbantást. Na, tehát a lényeg az, hogy utána szénosztályzó, és ott ugye az Arany Józsi bácsival közben zenéltünk. Jártam zenéni bálokba, bulikba. Te voltál dobos? Kaszinóba, igen. Megénekeltem. Megénekeltem. Hát a pálmába nagyon sok. Tehát a kis Phil Collins mondhatja. Hát az meg volt az a kis. nagyon Genesis. Jó kis csapat volt. Ja. Na a lényeg az, hogy ugye ezt csináltam, és akkor azt mondja nekem, amikor a szénosztályzóról ugye kimaradtam azért, mert kérdezte az öreg, hogy nem akarsz, azt mondja, mozdonyvezető lenni. Hát Józsi bácsi, én mozdonyvezető. Hát persze, eljössz oda. Nagyon sok gyerek akar mozdonyvezető lenni, de akkor persze, ha nem voltál gyerek, csak... Régen azt kérdezték nem tőlük, hogy mozdonyvezető vagy katona. A tűzoltó vagy katona. Igen. És akkor a lényeg az, hogy mondom, dehogy nem, de azt mondja, előtte a vagonrakónak oda kell menned, és akkor onnét tanulod a mozdonyvezetést, meg egyebekben vagy a csapatban. Hát társam, tudom neked mondani még. Nagyon durván, az hatalmas volt megint a vagorakás. Szóval 80 kilós zsákok, tínföld zsákokat jöttek megrakni egy vagont, masszát kirakni, szénhidrátot. Hát akkor nem ömlesztve szállították a tínföldet, nem zsákokban? Zsákokban. Való. Nem ömlesztve, hát ez zsákokban. Volt egy olyan súrantó, ahol megengedték, és a zsákokban, amikor megtellett, akkor a másik lezárta rá a csúszdára, irány ezeket lefelé. Ezeket rakottad be a vagomba. És akkor a vagomba, ahogy jött lefelé, akkor lendülettel oda kellett tenni, ahova. Tehát, mint a kung fu, hogy kihasználtad a ellenfél lendületét, különben nem tudtad volna. A zárás, amikor lezártuk a vagont, akkor ez lett belőle. Hát, júj. Tehát ilyen dolgok vannak. Na, a lényeg az, hogy aztán, mikor azt befejeztem, akkor lementem a vasútra, ott geletának mondják ugye a legyezést, irányítottuk a mozdonyvezetőt, hogy hogyan jöjjön, meg kellett tanulni a jelzéseket. A zászlót mindent, a zászlójeleket, a sípjeleket meg kellett tanulni, akkor ugye, ami jelzések vannak a szemafortól elkezd az égvilág, a vasúton, mindent meg kellett tanulni. Akkor te karatalmista vagy, kiképzett vájár, kiképzett vasutas, hát nagyjából kiképzett grafikus, festő, meg egy kicsit de zenész. Lesz még más is szerintem, ha beszélgetünk egy kicsit. Meg egy kicsit zenész, dobos. Mindenből egy pici, ami jó. Na, a lényeg az, hogy azt elkeveredtem oda le a vasútra, ott, amikor mindent rendbe jött, akkor lettem mozdonyvezető, és akkor közben kerestek mozdonyvezetőt Peremartonba, már ott elütöttek egy embert a csapat. Akkor itt kikértem magamat, és lakás megoldható volt, elmentem oda a Peremartonba a mozdonyvezetőnek. Ott egy vegyi gyár volt, ugye? Igen, igen. Műtrágya gyár. De előtte még ugye, amikor itt volt a Majkán a mozdonyvezetésnél, hogy visszamenjek, visszalépjek egy kicsikét, akkor azt mondja nekem az öreg, az zongorista, az Arany Józsi bácsi, hogy hát fiam, hát szombatonként is be kell, hogy írjalak, azt mondja, dolgozni, meg mit tudom én. Nem lenne kedved elmenni raktárosnak. Elmész raktárosnak. Már egy kezemre nem félre. Elmész raktárosnak, és akkor azt mondja, szombaton szabad vagy, meg vasárnap. Hát mondom, hát baromi jó. Hát akkor ott hagytam a mozdonyvezetést, és Cybertnek hívták a főnökömet Na mindegy. És akkor elmentem raktárosnak, és jön le a ez már Peremartonban volt. Nem, még mindig, bocsánat, még most visszanyúlt a Majkára. Igen? Kapkodok, mint a... Majd próbáljuk. Próbáljuk majd meg tartani, igen. Tehát itt Ajkán még raktáros lettél. Még raktáros voltam, és azt mondja nekem, hogy hát fiam,
Hát úgy nem tudok neked több pénzt adni, el kéne menni iskolába. Na Józsi bácsi, ne hülyéskedjen, mondom, hogyan akar engem elküldeni iskolába. Hát azt mondja, innét megy busz, bevisz benneteket, azt mondja, Veszprémbe, és a dolgozó önálló középiskolájába beiratkozol, a közgázba, elvégzed, és azt mondja, abban a pillanatban kapsz pénzt. Hát mondanom se kell, hogy beiratott a suliba, és akkor... Ez akkor még a várban volt Veszprémben? A várban volt fönt. Szóval ki kellett járni a közgazdaságit, és amikor ez darabig volt, akkor én abba hagytam itt a ezt is abba hagytad, hát már nem vagyok én irodista, hát most én nem is akartam, és életemben nem akartam. Na de így a zenében el tudtam menni, le tudtam szerződni egy hotelba, vagy éppensége bárhova, mert megkaptam az engedélyt, hogy lehetett... OSK-tól? Igen. Na a lényeg az, hogy ezek a dolgok így sültek el, hogy ez a... És akkor innét elkeveredtem Peremartonba, vagy visszamenjünk akkor, vagy előre menjünk Peremartonba, és akkor ott voltam mozdonyvezető. Ott onnét egy év után. Milyen vonalon jártál, hogy milyen távolság, vagy csak ott helyben az ipari szállítás? Ez ipari volt, úgyhogy papkeszire kellett levinni az anyagot. Veszélyes volt nagyon, mert ilyen dombra kellett fölmenni, mert Peremartonba onnét kellett lehozni az anyagot, tolni kellett a 9-10 vagy 12 vagont lefelé télen, gondolatot, hogy baromi nagy figyelmet igényed, veszélyes volt. Persze. Volt is van egy-két probléma, de nem lényeges. És ugye ott, amikor abba hagytam, hívtak Fűzfőre, hogy ott megüresedett egy hely, nem akarok átmenni. Átmentem természetesen hát, oda. Általában engedi a csábításnak. Jobb Zsozsó volt, jobb volt a pénz, átmentem oda, és 7 évig voltam ott mozdonyvezető. De közben meg már ugye a gazdasági állapotok olyanok voltak, hogy már nem kellett még egy csapat, már megint egy csapat elmegy, megint egy... Már csak kettő csapat vitte a szállítást. Onnét Hajmáskérre kellett lejárni, ugye, föl rá a vonalra, meg vissza, meg stb. Hát ott is azért tudni kellett sok minden mást. És akkor... Kerülgetni kellett például az orosz katonákat. Volt ott olyan szállítmánya, gázolajszállítmánya, ami a bejáratól egész a végéig ott volt. Kicsit meg lett csapolva. Na, a lényeg az, hogy amikor ezek, láttam, hogy veszélyes játék, egyszer csak olvastam az újságban, hogy műtősöket keresnek Várpalotán. Rokon szakma. Nagyon. Mozdonyvezető, raktáros, műtős. Nagyon, nagyon az volt. Képzettséged megfelelt hozzá? El kellett menni oda, és akkor hát 3 hónapig tanulni kellett ugye a szakmát, tehát nem lehet 3 hónap alatt, nem lehet megtanulni a latin kifejezéseket, hogy mindennek latin kifejezése volt, a legkisebb ruhadarabnak is. Tehát nem lehetett ottan vakarozni. Hát én ehhez képest ugye nagyon, még az alapoknál alapok se voltak meg, tehát azt mondtam, hogy meg nagyokat kellett emelni. Meg nem hasonlít az oroszhoz a latin, ugye? Mert más nyelvcsalád. Igen, meg más nyelvhez se hasonlít. És ugye a lényeg az, hogy hát mondom, én innét nem fogom ezt bírni, mert ugye hát akit egy kicsikét kap egy injekciót, ugye, a gevincbe, és azt teljesen elernyed, hát na, azt megemelni és rátenni a műtőasztalra nem semmi. Na, a lényeg az, hogy azt mondtam, hogy én leszámolok, elmegyek. Egyetem miért mentél műtősnek? Nem gondoltad át, hogy mivel jár ez a pálya? Nem gondoltam át. Új dolog, belevágunk. Megpróbálom. Ha már az élet adta. Figyelj ide, ha már ilyen magas gyerek vagyok, kék személy és dúsajú, aztán elmegyek oda. És akkor mondja az egyik haver, hogy te figyelj, de ne számoljál le, azt mondja, miért számolj, gyere át az öregekhez, a krónikus belgyógyászatra. Hát most... Akkor azt mondták, hogy elfekvő. Később lett ugye krónikus belgyógyászat. Na, a lényeg az, hogy eufemizmus. Az idősekhez. Na, amikor én fölmentem oda, ugye kaptam egy akkora ütést pillanatok alatt, ugye hát ott olyan illatok vannak, hogy az ember az hintelen. Hú, mondom, hát én ezt nem fogom kibírni. Láttam olyan fiatal ápolónőket, futkoznak, dolgoznak. Hát mondom, hogyha ezek meg tudják ezt csinálni, akkor én. Ott ragadtam 10 évig. Tíz évig? Onnét mentem el nyugdíjba.
szédületes. És én annyira szerettem, és ott rajzoltam rengeteget. Igen, ezt szerettem a kérdezni, és akkor hol voltál a rajzzal, meg a grafikával? Hát ott csináltam a Nagy Gyula galériában, a 70 grafikát raktam ki. Eleinte... Ez Várpalotán. Várpalotán, ugye, és eleinte nem akartak a nővérek elfogadni, és hát szóval olyanok voltak, hogy nagyon-nagyon tartottak sok mindentől, ugye, hát, hogy milyen lüttyent egy gyerek ez, meg izé, meg ez. Hát én tűntem sok mindent, mondom, majd csak kidolgozom, és akkor a Mészáros Imre grafikus művész, na igen, ő grafikus művész, mondom neki, hogy Imre, nem tudnak-e kiállítani, de hogy nem, azt mondja, alig vártam már, hogy szóljál valamit. Ez volt az első kiállítás? Nem. Hát közben volt egy-kettő, ugye a csoporttal itt az Ajkai grafikai. Na, az a lényeg, hogy kipakoltam, meghívókat küldtem, meg egyebek, elvittem a kórházba, minden, és akkor, mikor meglátták a dokik, meg hát a nővérkék a kiállítást, másnap, mikor mentem be a kórházba dolgozni, tiszteletem művész úr. Igen. A dokik, ugye, és akkor... Kicsit zsikáltak vele, ugye. Persze. Hát szóval... Pedig nem erről az oldalról ismertek. Nem, persze. És akkor ez így jött a barátságok, jött a zene, később ott is kimentünk egy kis borharapóba, beszálltam egy kicsit zenélni, dobolni. Ez a kettő az itt végkísérlet, tehát a zene és igen, a grafika vagy rajzolás. A barátság az nagyon fontos volt, és ott se volt nekem haragosom. De mindenki barát. Nem is tudom elképzelni, hogy kiharagudhatna rád, de hát ne is gondolkodjunk. A mérges kutya. Na, maximum. Igen. Várpótáról, vagy Pétről, vagy Carok környékről, hogy kerültél vissza Ajkára? Hát ott elmentem ugye nyugdíjba. És mondta, és akkor onnét visszaköltöztem Ajkára. Na így keveredett el a rengeteg lemez a lányomhoz a Kolontárra. Aztán ott tönkretette a lemezeket az iszó. Akkor nagy lemezek azok tönkrementek, de előtte még az volt a szerencsém, hogy a tehát ezek már megmunkált lemezek voltak, amire nyomatokat tudták. Még egy volt az egyetemen, volt egy kiállítás, hogy kérték, hogy lehetne megcsinálni, és akkor ott volt egy ilyen, a nagy lemezeket megnyomtattam, és azok a nyomatok megmaradtak, és ugye, amikor a lemezek tönkrementek, a vaslemezek, meg a részkarcok, meg egyebek, akkor ezek megmaradtak. És ebből csináltad meg nekem ugye ezeket a régi, és abba a kicsik, azok megmaradtak, mert magasabban voltak a polcon. Igen. És az ugye az iszapaszt nem érte. Azt a szintet nem érte. Megvan még az a grafikai présgépem, ami akkor onnét szedtük ki az iszapból, és te még azt se lehetett tökéletesen lemosni, még azon is rajt van az in memoriam. Ebben nincs valami vörös iszapos hatás, ebben a vérmezőben? Nincs. Ebben még az a... Akár az is így lette volna, még a katasztrófa. Az a részleg van benne gyakorlatilag, hogy ami volt a háborúk, ugye egy országon belül. Polgárháború? Polgárháború. Igen. És amikor ugye van egy olyan lemez, amit csináltam, hogy határ születik, határvonal születik, ugye, uh-huh. És abban vannak ilyen roncsolások, és abban vannak rajta kerítés drótok rajta. Milyen látnok vagy, még a kerítést is megálmodtad, de most ezt hagyjuk. Sokat foglalkozol, úgy tudom, ugye említetted exlibiszek készítésével. Ez hogy jött neked, hogy milyen? Mert ez nem egy ilyen monumentális pannó, hanem éppen, hogy egy kisebb, intimebb műfaj. Hála Istennek, a könyvtárba szerveződött annak idején a... Na tessék, a feledés az bent van. Felhívás volt, hogy a könyvtárba egy szerveződik ilyen. A barátommal, a Bagaru Zolival együtt elmentünk oda, és meghallgattuk. És abba a pillanatban beléptünk ebbe a csapatba, és amikor ez a szuri ember, ugye ez a művész úr tanár, látta rajtunk, hogy mit rajzolunk, meg hogy, és akkor ő ott hagyta a csapatot. Nem mert azért, mert mi oda mentünk, hanem azért... Volt. Nem valószínű, hanem látta, hogy ez már folytatólogus lesz. Magától is menni fog. Kész, jó napot kívánok. És akkor
Összejött a kis csapat, ott volt ugye a Gál Zsiga bácsi, akinek most itt van a kiállítása, a Igen. Vértes Miklós meg volt, akkor a könyvtár igazgatója, a Tilhoff Endre, ugye, és még pára még voltak ott, akik tehát a csapatban bent voltak, és így indult el. És akkor a gyűjtések, meg stb. Csak hát én nekem a viharos életem úgy adódott, hogy voltam is, meg nem is. Úgyhogy ugyanolyan, mint az Ajkai Grafikai Műhelyben, a táborban voltam is, meg nem is. Tehát nem mindig volt rá lehetőségem, hogy oda jussak. Tehát sok minden így kimaradt. És az exlibriszeket később, ugye amikor én visszajöttem Ajkára, vége volt a kórházi... Nyugdíjasként? Nyugdíjasként, akkor újra szerveztük a csapatot, mert ugye már nem volt senki, aki készítsen exlibriszeket, meg stb. És akkor a Krajcsi Tiborné-vel összehoztuk a Padné Marikával, és akkor a többi... összehoztuk, a Fülöp Irén az sajnos eltávozott már, és akkor összehoztuk a csapatot. És ebbe a csapatba jött be később a Kapolcsi Csabi, és akkor készítettük az exlibriszeket, gyűjtés újraindultak a csapatok, küldtük el jobbra-balra, tehát így megmaradt ez a dolog, hogy akkor összeállt a gárda. Még három dolgot szeretnék kérni tőled. Az egyik az, hogy mostanában, mintha kezdenének felfedezni. Legalábbis egy fotósorozatot készítettél, ami a grafikáidat mutatja be, és egy Budapesten alkotó művész kérésére méghozzá, sőt, egy kiállítás is lett belőle. Hát nem az én kiállítás. És ide tartozik a másik dolog, hogy kezdesz, vagy nem kezdesz, de most megint új barátokra tettél szert, és nem csak Ajkán, hanem hol is? Mondtad, nagyon szép kis falu. Uzsán. Uzsán, bocsánat, Uzsán. Uzsán. És oda is kijárogatsz, és nagyon tetszik az a környezet. Az a falu. Az. Szóval a tisztaság és a barátság és sok mindenek, mint a példája lehetne. De a lényeg az, hogy az egyik grafikus barátom, akivel járunk ide a táborba, Bodnár Imi, ugye, mikor volt az Ajkai Grafikai Műhelynek egy összeröfenése, csináltuk egy 4 vagy 5 nap volt, egy hét, és akkor egyszer csak megszólalt, amikor beszélgettünk a táborban az asztalnál, hogy gyerekek, van hely Uzsára az absztrakt kiállítás vagy művészek közé eljönni a táborba, kinek van kedve. Senki nem szólt semmit. Aztán Sunyi, mondom neki, én nagyon szívesen megismerném ezt a fajta műfajt, mondom, el lehetne menni? Hát gyere, mindjárt szólok is. És ugye egy olyan grafikus művésznek szólt, aki hát érdekes dolgokat csinál és jó dolgokat. És van szeme a tehetségekhez. Tehát... Hát nem tudom, hogy milyen szeme volt neki. Akkor per pillanat, de a lényeg az volt, hogy elmentem Uzsára 9 napra, és amikor én megláttam, hogy mit működnek ezek az emberek, akkor mondom, te jóságos úristen, ehhez aztán nekem abszolút nekem, hát ez nem fog ezért nekem menni. És ugye a Bodival hazajöttünk Ajkára egy nap, meglátogatta az édesanyját, azt mondom neki, mi a régi lemezeim közül elvinnék pár darabot, mondom, hát az még jobban közelít ezekhez a dolgokhoz, mi a véleményed? Gyere, hozzod! Hát elvittem olyan 5 nyomtatott lapot, meg egy, mit tudom, egy kis linómetszeteket, ami voltak, és akkor kiraktam őket oda, és akkor elfogadtak úgy, hogy te jóságos én, te ezt tudod csinálni, elmondom. Ti... Nekik ráállt a szemük ezekre a dolgokra. Igen, ti vásznon csináljátok meg a dolgot, én meg ezt lemezen. Na, így lesz az, hogy a jövőt illetően a csapatot úgy megismertem, baromi jó társaság volt, nagyon jól éreztem magamat, ők is jól érezték a hülyeségeimet. A lényeg az volt, hogy jövőre indul majd egy grafikai szekció is.
na, abba már jobban bele Elején tudok lesz. szállni, és akkor azt Igen. jobban tudom És még csinálni. egy dolog van, amit meg kell, hogy említsünk már csak a nézők kedvéért is, hogy elég gyakran feltűnsz közösségi rendezvényeken, és mint a kicsiket is tanítgatnád, vagy mutatnád neki, hogy hogy mennek ezek a dolgok. Tehát én nagyra becsülöm azokat az embereket, most nem udvarolni akarok, de kénytelen vagyok ilyet mondani, hogy akik nem csak hogy megszerzik a tudást, vagy érzik magukban az alkotókedvet, hanem ezt tovább is tudják adni. Ez neked milyen szerepet tölt be az életedben, vagy hogy jött ez így? Nekem olyan szerepet tölt be a gyerekekkel való foglalkozás, hogy megint csak kicsit visszamászok. Peremartonban volt nekem egy gyerekgrafikai műhelyem, amit zánkai táborban, vagy mikor voltak a kiállítások, vagy tehát ott arattak ezek a gyerekek, arany plaketeket nyertek, díjakat, Ez meg ezt akkor azt. a te sikered is volt nyilván. Igen. Tehát akkor vasmaratásokat csináltuk a gyerekekkel, mindenki távol áll, csak úgy sistergett minden, ugye baromi jó volt, élvezték nagyon. És onnét utána lett Zircen egy műhely, amit csináltunk. Az ország minden tájáról jöttek ezzel táborba, és a tábor az egy hetes volt. Utána az kétszer volt Zircen, utána volt Bakonybélbe, legalább négyszer, és utána Vinyén. És ezek a gyerekek úgy jöttek oda, hogy alig várták már, hogy jelentkezhessenek, tehát nyáron. Tehát baromi jól éreztem magamat, és esténként tábortűz meg minden. Viccmesélés, azt nem kell mondanom, és ugye mondtam a gyerekeknek csúnyán, aki beszél csúnyán, az most már telefonálhat is, az a mehet el. Ezt most mondom. De viccet mesélni úgy kell, hogy amikor olyan szóra kerül a szó, akkor mindig azt mondjátok, hogy másnap az utcán, hogy fölkeltek mindjárt a gyerekek, Feri bácsi, Na, a lényeg az, hogy itt is ugye... De ebből sikerült átmenteni Ajkára is valamit ezek szerint. Igen, szerettem volna, meg szeretném, tehát... Ez még egy terv. Nincs lehetőség. Tehát aki igazán jól akar, meg szépet akar, tehát a sorba az alapoktól menni akar, az a Csabai Tibinek a Magyar Polányi Művészeti, Gyerekművészeti Iskola. Iskolája. Hát az csodálatos. Tehát ott mindenki mindent megtanulhat. Nálam az alapokat megtanulhatja. Tehát én nem rajzolni, hanem a technikát tudom megmutatni. Igen. Tehát én az alap lennék, ugye, a többi meg tovább lehet menni. Ugyanúgy, mint az általános iskolába. Általános iskola, utána az egyetem, vagy az érettségi, meg stb. Tehát van egy szint, ahol elindul, és akkor kész. Hát volt egy olyan dolog, ugye, amit mindig óckodtam tőle, de a Tibi említett valamit, és ugye a hátrányos helyzetű gyerekeknek a okítása, tehát ilyen téren egy kicsikét belevinni a rajzba, a gondolkodásba, hogy hogyan, mit lehet csinálni, és mellette, nem utolsó sorban mellette a beszélgetés. Tehát a legfontosabb, hogy felhívni egyes dolgokra a figyelmet, ugye, hogy volt nekem kettes tanuló a Peremartonban a gyerek, akit hátulról meglendítettem, csúszott, mert csúnyán beszélt, abból nagyon jó festő lett, szobafestő és mázol és autószerelő, mert sokat beszélgettünk, és a gyerek négyes tanuló lett. Tehát ugyanúgy, mint én. Kettesen indultam, nyolcadikban négyesen végeztem. Tehát gyakorlatilag ezek a dolgok az okítás mellett, a tanulás mellett a beszélgetés. Ki lehet a gyerekből szedni mindent már, hogy lelki világába segíteni lehet, hogy formálódik, meg stb. Nagyon sokat. Otthon nem fog. Otthon kap egy fülest, ha rosszul végzi a munkáját. Azt mondják, hogy a második gyerekkorát éri az ember, mikor öregszik, hát akkor te is valami gyerekkorféle
világba csöppensz megint bele, sőt, szándékosan belemanőverezed magadat, de ez nem rossz. Hát. Úgyhogy én köszönöm szépen, és ezt az utat jár tovább, én azt kívánom valamennyiünk nevében, azt hiszem. Megpróbálom, mert talán a Csaba is segít abban, hogy azok a gyerekekhez, akikkel fog talán beszélni, hogy igénybe viszik a segítségemet, és jó, hát a picike kis tudásomat. Csabai Tibor, és az Isten segítsen meg ebben a munkádban. Na most majdnem mondtam valamit, de nem szólok semmit. Ez túlzás volt? Mit? Ez túlzás volt? Hát egy kicsit. Hát szerintem manapság nem annyira lóki a közbeszédből az ilyen megnyilvánulás, de nyugodtan piríts rám, ha úgy gondolt, hogy... Jobb az, hogyha az emberek egymás segítik, mert hogyha nem akarok elmondani egy, vagy most már, ha mondhatom, elmondom neked, hogy Vécre járok a rehabra, amikor volt egy nyaki gerinc műtétem, és van egy ismeretségem ott. A lényeg az, hogy egy ciszterci pappal kerültem egy szobába, és sok mindent meg akart magyarázni. Hát ráhagytam sokszor, de évődtem vele, beszélgettünk sok mindenről, meg stb. És mondta ugye ezt a fajta segítséget, hogy honnét jön a segítség, meg egyéb. Aztán mondtam neki, hogy próbáljuk meg úgy, hogy egymás segítsük, mert az többre megyünk azzal, meg jó lenne, hogyha az emberek egymás segítenék a egyéb problémájukba, meg akik igazán tudnának segíteni, azoknak kellene, lehet, hogy ők most, bocsásson meg az, aki hallja vagy látja ezt a dolgot, amit fogok mondani, de általában nem szoktam vék alá rakni az én véleményemet, hogy ők az Istenek ott fönt. Ha ő értük imádkozunk, akkor minket a büdös életbe se fognak megsegíteni. Tehát visszautalok erre a kis ciszterci papra, leesett az ágyról. Leesett az ágyról, és nem tudott fölkelni. És én... És nem az Isten, hanem módon, te jöttél a segítségére. Szemétmódon letérdeltem, és imádkoztam érte. És ez tanúság. Valamilyen szinten, ugye? Meg ő is tanulhatott belőle talán. Igen. Imádkoztam érte, hogy segítsen meg, itt van a fiad, aki egész életét arra szánt, hogy imádkozzon értet meg, stb. Segíts meg. Aztán mondtam neki, na látja, én, majd én, jó? És felemeltem, és segítettem neki, és akkor nem köszöntem meg, ez meg a másik. Túlságosan milyen érintette a dolog, biztosan, igen, vagy a tanulság? Igen. Valószínű. Hát a nővérek aztán ellátták meg, stb. De a nővérek és azok az emberek, akik tesznek a másikért, akik tesznek, na ők igen, és én tudom, Várpalotáról tudom, hogy milyen élet a nővérek dolga, sőt, még el lehet mondani azok az orvosoknak is, akik ott vannak, mert ő alattuk, ha nincsen nővér, akkor semmit nem érnek, ha ilyen értelemben, bocsánat. Igen. De a nővérek azok. Meg hát én voltam ott. Igen, meg hát mostanában sajnos megint nagy terh hárul rájuk, nem tudjuk, de ez már egy másik történet. Ez már másik történet. Köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Én is köszönöm szépen.